Tisztelt Országgyűlés, folytatjuk munkánkat. Tájékoztatom Önöket, hogy a Külügyi Bizottság a hegyi karabahi örmény agresszió elítéléséről szóló H.P.R. 2847-es számon Gyöngyösi Márton jobbikos képviselőtársunk és más képviselők által benyújtott előterjesztés, valamint a török ciprióta közösség politikai és gazdasági elszigeteltségének feloldásáról szóló H.P.R. 3187-es számon ugyancsak Gyöngyösi Márton, jobbikos képviselőtársunk és más képviselők által benyújtott előterjesztés társsorozatba vételét elutasította. Tisztelt Országgyűlés! Soron következik a köztársasági elnök jogállásáról és javadalmazásáról szóló törvényjavaslat általános vitája a lezárásig. A törvényjavaslatot T.P.R. 3497-es számon ismerhették meg képviselőtársaim. Most az előterjesztői expozé következik. Megadom a szót Répási Róbert államtitkár úrnak, a napirendi pont előadójának 35 perces időkeretben. Parancsoljon, államtitkár úr! Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt ház, tisztelt képviselő társaim, hölgyeim és uraim! Amikor 2011. április 18-án Magyarország alaptörvényét az országgyűlés elfogadta, és mikor április 25-én azt a köztársasági elnök ünnepélyes keretek között kihirdette, valamennyien tudtuk, hogy ez nem egy folyamat végét, hanem az igazán nagy munka az alkotmányos rendszerünk újjáépítésének kezdetét jelenti. Az alaptörvény valóban alap, melyre az építményt, a közjogi rendszer egyes elemeit meghatározó törvényeket kitartó kodifikációval kell létrehoznunk. Ezen építmény sarokkövei az úgynevezett sarkalatos törvények. Szimbolikus jelentőségű, hogy az alaptörvény végrehajtására szolgáló új sarkalatos törvények megalkotását az országgyűlés éppen a köztársasági elnök jogállását meghatározó törvényjavaslattal kezdi meg. Magyarország alaptörvénye az államfőt, a nemzet egységét kifejező legfőbb közjogi méltóságként határozza meg. A köztársasági elnök ilyen kiemelt jogállására tekintettel a rávonatkozó alapvető szabályokat hagyományosan a jogrendszer alapját adó jogforrás határozza meg. Mivel ugyanakkor az alaptörvényben túlzottan részletező szabályozásnak nincs helye, bizonyos az elnöki jogállást érintő részletes szabályokat törvényi, méghozzá sarkalatos törvényi szinten indokolt meghatározni. Az alaptörvény 12. cikk 5. bekezdése alapján a köztársasági elnök jogállásának részletes szabályait és javadalmazását sarkalatos törvény határozza meg. Az önök előtt fekvő javaslat ezen alaptörvényi felhatalmazásnak kíván eleget tenni, egyben első alkalommal létrehozni egy az államfői intézmény méltóságát kifejező egységes törvényt. Tisztelt ház! Az államfő javadalmazását és egyes jogállási, valamint az államfő hivatalára vonatkozó kérdéseket jelenleg az alkotmány mellett a köztársasági elnök, a miniszterelnök, az országgyűlés elnöke, az alkotmánybíróság elnöke és a legfelsőbb bíróság elnöke tiszteletdíjáról és juttatásairól szóló törvény tartalmazza. Az intézmény tekintélyének ugyanakkor az felel meg, ha az új alaptörvény hatályba lépésével a köztársasági elnök jogállásának és javadalmazásának szabályai elválnak a többi közjogi méltóságra vonatkozó szabályozástól, és egy önálló sarkalatos törvényben kapnak helyet. Tisztelt ház! Hadd emeljem ki, és ismertessem most röviden a javasolt szabályozás egyes elemeit. A köztársasági elnöki megbízatás keletkezésére, tartalmára és megszűnésére vonatkozó rendelkezéseket az alaptörvény tartalmazza. A megbízatás megszűnésének részletes eljárási szabályait ugyanakkor azok terjedelme miatt nem rendezi, ezeket így a javaslat határozza meg. Ennek megfelelően a javaslat szabályozza az államfő lemondásának módját, a tartós akadályoztatás, valamint az összeférhetetlenség esetén követendő eljárást. Emellett a jogállási kérdések között rendezi a javaslat a vagyonnyilatkozat tételt. A köztársasági elnöknek ez alapján az országgyűlési képviselőkhöz hasonlóan évente kell majd jövedelmi és vagyoni viszonyainak átláthatóságát garantáló vagyonnyilatkozatot tenni. A javaslat biztosítja továbbá, hogy a köztársasági elnök a tisztségéhez méltó tiszteletdíjra legyen jogosult. A tiszteletdíj, valamint a juttatások mértékén és típusain a hatályos rendszerhez képest a javaslat érdemben nem változtat, ugyanakkor szabályozási megoldásában elválasztja a köztársasági elnök anyagi megbecsülését
más közjogi tisztségviselők díjazásától. Emellett a társadalombiztosítási és munkaügyi jogállás, illetve más juttatások tekintetében a jelenleginél egyértelműbb szabályozást alakít ki. Tisztelt Ház! A javaslat az egységes szabályozás érdekében túlmegy a szigorúan vett jogállási és javadalmazási kérdéseken. Ennek megfelelően a javaslat rendelkezik a köztársasági elnök székhelyéről és elhelyezésére szolgáló Sándor palotáról. Ezzel felváltja a köztársasági elnök és a köztársasági elnöki hivatal elhelyezéséről szóló törvényt. Rögzíti a javaslat az államfő személyi védelmének alapvető szabályait is, valamint rendelkezik a köztársasági elnököt segítő hivatali szervezetről. Újdonsága a javaslatnak, hogy a köztisztviselők jogállásáról szóló törvény megoldásához hasonlatosan lehetővé teszi elnöki tanácsadó, illetve főtanácsadó kinevezését az elnök tevékenységéhez közvetlenül kapcsolódó feladatok ellátására. Tisztelt Ház, a javaslat átveszi a hatályos szabályozás volt köztársasági elnökre vonatkozó rendelkezéseit. A szabályozási megoldás e tekintetben még jobban megkívánja különböztetni a kiemelkedő méltóságú államfői intézményt azzal, hogy a juttatást a volt köztársasági elnöknek biztosítja, a volt miniszterelnökök esetében azonban a kedvező nyugdíjszabályokat is megszünteti. Természetesen a rendelkezés nem érinti azon volt miniszterelnököket, akik a törvény hatályba lépésekor már részesülnek a juttatásban. Végül szólni kell arról, hogy a javaslat az alaptörvény ellenjegyzésre vonatkozó rendelkezéseire tekintettel szükséges változások jogrendszeren szükséges átvezetését is elvégzi. Tisztelt Országgyűlés! Az önök előtt fekvő javaslat egyfelől tehát az alaptörvény végrehajtását biztosító sarkalatos törvény kíván lenni, másfelől ugyanakkor ennél többre is vállalkozik, egy új, a legfőbb közjogi méltóságra, az államszervezet demokratikus működésének őrére, a köztársasági elnökre vonatkozó egységes, mindenre kiterjező szabályozást kíván létrehozni. Ehhez kérem az önök szíves támogatását. Köszönöm a figyelmüket. Köszönöm szépen, államtitkár úr. Most az Alkotmányügyi Bizottság álláspontjának ismertetésére kerül sor. A napirendi ajánlás szerint 5 perces időkeretben. Megadom a szót Vitányi Istvánnak, a bizottság előadójának. Parancsoljon, képviselő úr. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt képviselőtársaim. Nincs nehéz dolgom a Alkotmányi Bizottság álláspontjának az ismertetésével kapcsolatosan, ugyanis a kérdésben vita nem bontakozott ki. Egyedül egy ellenzéki hozzászólás volt, és ez a hozzászólás azt kifogásolta, hogy a jelenlegi szabályozással, illetőleg a benyújtott javaslattal kiesik a fékek és ellensúlyok rendszeréből a köztársasági elnök. Bár ennek a részleteit, tehát az igazság részleteit nem bontotta ki teljesen az ellenzéki képviselő, bár mondta ezt annak ellenére, hogy tulajdonképpen a jelenlegi törvényjavaslat a jelenlegi állapotokat rögzítette. Végül 17 igen és 8 tartózkodás mellett általános vitára alkalmasnak tartotta a törvényjavaslatot az Alkotmányügyi Bizottság. Köszönöm szépen, képviselő úr. Tisztelt képviselőtársaim, most a vezérszónoki felszólalásokra kerül sor 30-30 perces időkeretben. Ezek közben most tájékoztatnak, hogy kisebbségi vélemény is van. A forgatókönyv szerint nincs, én azért léptem tovább, elnézést kérek, amennyiben ez van, majd kérem az Alkotmányügyi Bizottság munkatársainál jelezni, hogy időben tudassák ezt velünk. A kisebbségi vélemény ismertetésére Lampert Mónika képviselőasszonynak adok szót. Parancsoljon, képviselőasszony, és elnézését kérem. Köszönöm szépen, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés. Megvallom őszintén, hogy nem emlékszem pontosan arra, hogy az Alkotmányi Bizottság arról döntötte, hogy kisebbségi előadót is állít, vagy sem, de miután én ott kisebbségi véleményt mondtam, azt hiszem, hogy hitelesen el tudom mondani, hogy a kisebbségi véleménynek mi volt a lényege. Arra szeretném fölhívni fideszes képviselő társaim figyelmét, Vitányi képviselő úrét különösen, hogy a házszabályunk pontosan azért szabályoz úgy, hogy a bizottságban elhangzott többségi és kisebbségi véleményt is el lehet mondani, sőt, kívánatos elmondani a plenáris ülésen.
hogy azoknak a szájából hitelesen hangozzék el, akik ezt mondták. És szeretném arra kérni önöket illő tisztelettel, hogy hagyjanak föl azzal a gyakorlattal, hogy a többségi álláspont ismertetésekor a kisebbségi álláspontot kiforgatva és mint egy ironizálva mutatják be, mert nem ez a célja ennek a szabályozásnak. Tehát szeretném azt elmondani, hogy egy cseppet sem úgy volt, ahogy Vitányi képviselő úr elmondta, hogy ott valami zavaros összefüggés hangzott volna el a fékek és ellensúlyok rendszeréről. Szó nincs erről. Nagyon világossá tettem az Alkotmányügyi Bizottságban, és most is szeretném megerősíteni, hogy minden egyes alkalommal a Magyar Szocialista Párt képviselője, amikor olyan törvény kerül az országgyűlés asztalára, amely valamelyik olyan intézményt szabályozza, akár csak egy kis részében is, amelynek feladata lenne egy normálisan működő jogállamban működtetni a fékek és ellensúlyok rendszerét, akkor mi ezt el fogjuk mondani. Tehát pontosan tudjuk, hogy ez a törvény miről szól, pontosan tudjuk. El is fogom majd mondani a Szocialista Párt szónokaként, hogy mi erről a véleményünk. De ott az Alkotmányügyi Bizottságban, és itt is szeretnénk fölhívni arra a figyelmet, hogy nem jó az, hogy az alaptörvény, az önök alaptörvénye, amelyet önök fogadtak el, felszámolja a demokratikus intézményrendszerben azokat a fontos elemeket, amelyek a kontrollt hivatottak lennének biztosítani. A köztársasági elnök intézményének és személyének egy olyan a nemzetegységét kifejező módon működő intézménynek és személynek kellene lenni, amelyik valóban képes és alkalmas arra, hogy azokban a jogkörökben, amelyekre felhatalmazást kap, gyakoroljon bizonyos kontrollt, akár a törvények aláírásával, vagy alá nem írásával, akár más módon. Azzal, hogy a köztársasági elnök az első pillanatban kinyilvánított, hogy ezt a funkciót nem akarja gyakorolni, egyébként azoknak, akik előtte már kritizálták az ő megválasztását, semmilyen meglepetés nem okozott. De én meg azt gondolom, hogy az ellenzéknek dolga, igenis dolga erre folyamatosan fölhívni a figyelmet, és az egyébként, hogy a törvényi szabályozás konkrétan mire irányul, és azzal kapcsolatban mi a véleményünk, azt el fogjuk mondani a vitában. Csak szerettem volna jelezni, hogy erre minden alkalommal az MSZP képviselői föl fogják hívni a figyelmet. Tehát ez nem felületesség, nem tudatlanság, egyszerűen egy politikusi magatartás, amit azt gondolom, hogy a mai viszonyok között rendkívül módon indokolt. Köszönöm szépen, elnök úr. Köszönöm szépen. Most akkor valóban a vezérszónoki felszólalásokra kerül sor 30-30 perces időkeretben, melyek között 2 perces felszólalásra nincs lehetőség. Elsőnek megadom a szót Vitányi István képviselő úrnak, a Fidesz képviselő csoportja vezérszónokának. Parancsoljon, képviselő úr. Köszönöm a szót, elnök úr. Tisztelt ház, tisztelt képviselőtársaim. A köztársaság elnök jogállásáról és javadalmazásáról TPR 3497 szám alatt nyújtott be törvényjavaslatot a kormány. Az alaptörvény, mint ahogy azt már az államtitkár úr expozéjában ismertette, 12. cikkének 5. bekezdése szerint a köztársaság elnök jogállását és javadalmazását sarkalatos törvény szabályozza. Tekintettel arra, hogy a jogállásról jelenleg nincsenek törvényi szintű szabályok, a javadalmazásról pedig a közjogi méltóságok tekintetében egységes törvény rendelkezik, az országgyűlésnek új törvényt kell alkotnia a tárgykörben az alaptörvény fenti rendelkezéseinek megfelelően. Tisztelt ház! A 2011